just to hear you breathing. Watch you smile while you are. Én nem magadról beszélsz. Nehezen indult el ez a reggel, és benne minden, aminek el kellett indulnia. Ezzel az érzéssel állt meg a kapuajban, de nem gondolkozott rajta, mert gondolkozni sem volt érdemes. Nem volt hideg, mégis mintha fázott volna, de ugyanakkor melege is volt. Adja a gyerekeidnek a szájába enni. Egyik kesztyűjét felhúzta, aztán kotorászott a zsebében, de a másikat nem találta, s ezen úgy felmérgelődött, hogy a meglevőt is legszívesebben a sárba vágta volna. Piri mama hülyéskedése ezekkel a kesztyűkkel, gondolta, és lerángatva az ártatlan kesztyűt úgy gyűrte az aktatáskába a könyvek mellé, hogy az ártatlan kesztyű visított volna, ha ez szokása lenne. Ezután gondolkodni próbált, hogy az este megvolt-e még a másik kesztyű, de mivel nem emlékezett biztosan, hogy megvolt vagy nem volt, újra ezt mondta. Hülyeség! Ladó Gyula Lajos erősen megváltozott. Ez volt otthon. Megőrültél, tutajos? Kérdezte ilyenkor Bütyök, amikor neki búsulva vallagtak hazafelé. Kérlek szépen, állt meg Gyula Lajos, akinek már a megállásában benne volt, hogy ő most Gyula Lajos és nem tutajos a kedves jó barát. Akkor ne játszál rá, te veréb geci! Ja, megjátszod itt magadat, te azt hiszed, hogy valamiknek kelleni fogsz itt. Dugulja el! És farkát enyhén rezegtette,